Hírstúdiónk vendége nagy tiszteletű Koncz Tibor. Esperes úrral az idei húsvét üzenetéről fogunk beszélgetni. Mai vendégünk nagy tiszteletű Koncz Tibor, esperes. Üdvözlöm esperes urat, és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Nagyon köszönöm a meghívást, köszöntök mindenkit szeretettel. Megújul a természet, itt van már a tavasz, és egy hatalmas ünnepkörben vagyunk benne, ugye a húsvét az egyházak számára, a református egyház számára. Mit is jelent pontosan, mit ünnepelünk ilyenkor? A megfogalmazás az tökéletes volt, teológiailag is, mert ez egy ünnepkör. Valóban egy ünnepkörről beszélünk, aminek a csúcspontja maga a húsvét, de egy nagyjából 40 napig tartó időszak, az a böjt, az is ide tartozik. Tehát a böjt az, amivel elindultunk ebben a csodálatos ünnepkörben, ami arról szól, hogy előkészülünk, lelkileg bemosakszunk, felkészülünk arra, ami most érkezett el, ez a nagy hét. És a nagy hétnek a végén van a húsvét. Tehát amikor valaki azt mondja, hogy a húsvét ünnepli, akkor ha pontszerűen ilyen sport jelleggel magára, a húsvét napjára gondol, akkor az távol áll az igazságtól. Úgyhogy örülök ennek a megfogalmazásnak. Tehát az első, amit szeretnék elmondani, hogy ez egy húsvéti ünnepkör, amit mi ilyenkor ünneplünk, a virágvasárnappal elkezdődő nagy hét, az pedig azért nagy hét, mert az üdv történet, az üdvösségünk, a megváltásunk szempontjából a legnagyobb események ezen a héten vannak, és ennek a vége, a csúcspontja, a feloldása, a magyarázata a húsvét, amit egyébként úgy kellene, úgy jelenik mondani, feltámadás napja, tehát Jézus feltámadásának a napja. Egy ilyen rövidebb eszmei, ideológiai bevezetés után térek arra rá, hogy mi a húsvét. A húsvét a minden. Tehát a húsvét igaz, hogy valamilyen eseménynek a vége, de valójában az origója, a kezdete. Egy kicsit segítek megérteni. Jézus húsvéti feltámadása, a halálból való életre támadása nélkül semmi nem érthető, amit mi ünneplünk. Mit jelent a mai kor ember számára a húsvét? Hát ha a húsvétot úgy gondoljuk végig, ahogyan fölvezettem, akkor ad egy bizonyságot arról, hogy nincs egyedül, mert ha van feltámadás, és van a feltámadás utáni élet, ami Jézusban bizonyítékot nyert, akkor az bizonyítéka annak, amiről Jézus beszélt, hogy van egy másik hatalom ezen a földön, ami nem emberi, nem evilági, hanem mennyei, ez egy másik dimenzió magyarul, amely erősebb azoknál a törvényeknél, amik ebben a földi létben bennünket korlátoznak. Akkor nem vagyunk egyedül. Ha nem vagyok egyedül, ha nem vagyunk egyedül a földi létben, akkor van kire támaszkodni. Akkor nem vagyunk porszemek, amelyet ide-oda fúj a szél. Akkor nem vagyunk a fátumnak, a végzetnek, vagy éppen emberi hatalmaknak kitett létezők, akik ha eltűnnek erről a földről, akkor semmi nem lesz probléma ebben a földi létben. Azzal, hogy Jézus feltámadt, azzal bizonyította, hogy van egy másik világ, van egy másik hatalom, van egy másik dimenzió, létezik egy másfajta létforma, aminek hatása van erre a földi létre, ezért én nem félek. Ezért nem izgulok, és nem úgy hallgatom a híreket, hogy az az egy valóság van. És hogyha azt hallottam, hogy én senki vagyok, semmi vagyok, ha lecserélhető, ha csak egy sorszám, akkor én tudjam a helyemet, hogy én nem vagyok más, mint a teremtett világnak, a természetnek egy véletlenszerű hozadéka, amit így el lehet tüntetni. Tehát ez ad nekem bátorságot, ez ad nekem optimizmust mindenféle helyzetben, hogy nem ezeknek a földi
és az elmúló véges korlátos hatalmaknak van egyedül szava az én történetemben és a történelmünkben, hanem van egy másik hatalom is. Tehát ezt kellene adja a feltámadás ünnep. Köszönöm az interjút. Én is köszönöm.